Hallom. Fel tudom videózni. Érkezik, csak még nem látom. Hallgass meg! Micsoda Mitsubishi Getty! Akkor a hangja van, már rég videózott. Jaj, Getty. Aha. Jaj, Getty megint hogy jön egy. Ezt hallgass! Ezt hallgass meg! Jaj, Getty. Jaj, ne, Logan, Getty, Logan! Ne megint ne Logan. Szia. Azt a szentségű! Getty! Gyere, szaljunk le az út. Fejre, ez a Dzsika Hadzsi.